A mai napig titok, hogy kik és hogyan működtek együtt a kommunista diktatúra titkos rendőrségével. Az ügynök múlt persze máig nem teljesen feltárt. Soha nem fognak kikerülni az ügynök akták a nyilvánosság elé, de már ne is kerüljenek. Mi? De nagyon is kerüljenek ki. Szia, én Tompos Marci vagyok, ez itt pedig az XYZ, a Momentum blogja. Az ügynöközést, aki egy kicsit is foglalkozik a magyar politikával, már rég megszokhatta. Te is ügynök vagy, meg te is ügynök vagy, meg te is ügynök vagy, meg te is ügynök vagy. Jó, persze. És az egész csak ennyi lenne, nem is foglalkoznánk vele, de nem ennyi. Van ugyanis az ügynökkérdésnek egy olyan formája, amiről beszélnünk kell. Hogy van egy olyan ismerősöm, akivel én nagyon-nagyon jóba voltam, 30 éven keresztül, jó viszonyban külföldön is, itthon is. Ez egy előadó művész, és ez állandóan jelentett rólam ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt. Akik titkos, tervszerű, konspirált, szervezetszerű és tartós kapcsolatban állnak a hivatásosokkal. Igen, és ezek az emberek voltak azok, akik gyakorlatilag megfigyelték a társadalmat. Nem tudhattad, hogy akár egy barátod, munkatársad vagy rokonod nem jelentette rólad. És ez egy ilyen bizonytalan, ilyen szarérzés volt, nem? De pont ez volt a cél. És pontosan ez az, ami a rendszerváltás lezárásának egy kulcskérdésévé teszi az ügynökaktákat. Hogy ez alatt mit értek, arról hallgass meg egy mesét Meseország fiataljaitól. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy beszélgetés Meseországban, ahol mi, fiatalok, kikértük az idősebbek tanácsát az üzletről. Mit gondoltak, hogyan vágjunk bele? Kérdeztük. Ó, amikor mi fiatalok voltunk, az kellett, hogy legyen egy jó ismerősöd. Az szólt a helyi vezérnek, az szólt a medvének, és minden ment okosba. Hát ez most is elég így megy. Mi van, ha nincs ilyen ismerősöm? Ez nem gond. Csúszik ide egy kis arany, csúszik oda egy kis arany, és minden megy majd okosba. Aha, de mondjuk ez ma is sokszor így van. De nekünk se aranyunk, se ismerősünk. Az már fogósabb. Hát valamitek csak van. Ötleteink, válaszoltuk. Az kevés lesz, de figyelj, itt van a Naranyszáj polgármester, ő korábban a medveküldönce volt, na, ő lehet, hogy tud segíteni, hogy minden menjen. Igen, tudjuk, okosba. Mondtuk mi fiatalok, aztán inkább elmentünk Meseországból máshova. És bár ezt az idősek értették is, sajnálták is, de nem tudtak mit tenni. A gonosz medve árnyéka pedig azóta is így lebeg Meseország felett, amíg meg nem bukik. És hogy ez itthon mennyire nem mese, azt szerintem te is jól tudod. 3/3-as hivatásos tiszt volt a Selyei járási hivatal jelenlegi vezetője, aki 1989-ben rendszeresen jelentett a KDNP-ről és a Fideszről. De én nem jelentettem, ezt már többször elmagyaráztam, hogy én elemzéseket készítettem. Tasnádit, a BRFK 3/2-es alosztályának egykori operatív tisztjét most főnöke a belügyminiszter javaslatára altábornaggyá léptette elő a köztársasági elnök. A szovjetek által vérbefolytott 1956-os forradalom és szabadságharc 60. évfordulója alkalmából. Azt hiszem, erre szokták azt mondani, hogy szimbolikus. Ha tehát az ország vezetése nem jár elő jó példával, és nem kezdi el levetkőzni a szocializmus örökségét, akkor az ország lakossága miért tenni? 2 év börtönt kapott az a volt navos bűnügyi osztályvezető, aki a vád szerint kenőpénzért elintézte a vagyonosabb adósoknak, hogy ne induljon büntetőjárás velük szemben. Ja, mert különben jönnek a büntetések. Persze nem mindenkinek. Az Egyesült Államok nagykövetsége korábban írásban jelezte a kormánynál, hogy több amerikai cég állítása szerint a NAV olyan áfacsalási ügyben nem tesz lépéseket, amely miatt ők hátrányos helyzetbe kerülnek versenytársaikkal szemben. Tehát ugyanott tartunk, mint korábban. Megy a mutyizás, az uram-bátyám kapcsolatok a legfontosabbak, és persze mindent az államtól várunk. Ezeknél persze nincsen gyors megoldás, hiszen a főügyészségtől kezdve az oktatáson át a NAV-ig nagyon-nagyon sok mindennek kéne megváltozni ahhoz, hogy a fejlődés egyáltalán beinduljon. Amire viszont van lehetőség, az az, hogy az ország vezetése jó példával járjon elől. Ezzel hogy állunk? Ha jól számolom, 4 év alatt 12. alkalommal hoztam a ház plénuma elé az állambiztonsági múlt feltárására vonatkozó törvényt. Aha, tehát sehogy. De miért? Sokak szerint azért, mert mindkét oldalon akadnak olyan magasrangú politikusok, akik személyesen is érintettek.
Na hát, ki gondolta volna? Akkor tehát még inkább igaz, hogy az ügynökakták nyilvánosságra hozatala nélkül nem fogjuk tudni megtisztítani a közéletet, és egyszer végre is mindenkorra lezárni a rendszerváltást. Ezért a Momentum a következőket szeretné elérni. Először is használjuk ki ezt a fene nagy orosz barátságot, és szerezzünk meg minden aktát, ami Moszkvának megvan. Másodszor legyen minden anyag nyilvános és online kereshető. És végül, ami a legfontosabb, hogy bárki, aki valamilyen formában részt vett ennek a besugó rendszernek a fenntartásában, az az állami pozíciók közelébe se kerülhessen. Ha egyetértesz, csatlakozz a Momentumhoz, és tegyünk együtt a közélet megtisztításáért. A végre pedig tőled kérdeznék egyet. Szerinted milyen következménnyel járna az ügynökakták teljes körű nyilvánosságra hozatala? Ha van bármilyen válaszod, hagyj egy kommentet lent, ha pedig tetszett ez az epizód, iratkozz fel a csatornánkra. Találkozunk a jövő héten. Szia!